A mostani videóban bemutatom nektek a Lenny Lab márkának az ombuhimóját. Eddig valahogy a hordozós pályafutásomban nem használtam a gyerekeimnél ombuhimót. De itt a Mama Luna boltban tartunk készleten, így gondoltam, hogy elviszem magammal a vadasparkba. A 2 éves kisfiam így is nagyon szeret felkéreckedni mostanában a kezembe. Jól tettem, hogy elvittem, mert többször szükségünk volt rá, többet kellett sétálni, és nekem meglepően kényelmes volt, tök jó párnázottak a válpántjai. De mindjárt megmutatom. Azért szeretik a családok, mert könnyen, kis helyen elfér, könnyen rá lehet kapcsolni egy hátizsákra is. Várandósan is szokták választani az anyukák ezt a hordozót, mivel nincsen derékpántja, nem bántja a pocakot. Illetve tandem hordozásnál, hogyha elő viszel magaddal egy pici bab, kényelmes, hogy hátra felveszed ebben az ombuban a nagyobb gyereket, amikor ő már elfárad, és nem kell bekapcsolgatni a derékpántot. Ilyemat úgy vettem fel, hogy a vállainál megfogtam, és hátra raktam, vagy felvehetjük úgy, mint ezen a videón a hölgy, hogy a baba hátul egy magasabb dolgon ül, azt mutatja a hölgy, hogy tudjuk úgy felvenni, hogy először felveszi előre, majd kiül a hátukból, és elforgatja úgy a hátára. Tehát, ahogy mondtam, ennek a hordozónak nincsen derékpántja, hanem van egy panel része, egy body része, amiből jön a 2 válpánt. A válpánton található a mellkaspánt, amivel biztosítjuk, hogy a válpántok ne essenek le a vállunkról, ez szorosabbra húzható, illetve van egy felső csat, amivel, hogyha behúzzuk, akkor a baba magasabbra kerül, vagy még közelebb kerül hozzánk. A válpánt egy hevederrel fut bele a panelba, és ez a heveder is szorosra húzható, része egy alvócsukja is, amire egyébként lepattintható. A body rész az nem állítható, tehát akkor lesz jó a babára, hogyha már belenőtt. A terpesze viszont állítható, ezzel a behúzókával. 100% pamutból készült a hordozó, nagyon sűrű, ellenálló anyagból szőtték, ami jó tartást ad a hordozónak. Ez a hordozó inkább nagyobb babák hordozására alkalmas, olyanok, akik már stabilan ülni tudnak. Mivel amikor hátra rakjuk a hátunkra, akkor kell, hogy jól tartsák már magukat. Illetve ebben az esetben, ugye, hogy nincsen derékpánt, a baba a hordozó által kialakított bugyorban ül. Azért fontos, hogy már erősebb vázrendszere legyen a babának, ülni tudjon. Ha még többet szeretnél megtudni erről a hordozóról, itt megtalálod.